Petőfi Sándor, a koldus sírja. Mint vadállat, mely halálát sejti, a vén puszták közepébe, bújdosott és élte maradékát ott a puszták közepében tevéle. Hótestéhez a szegény legények elvetődtek, néki gödröt ástak, felköték botjára tarisznyáját, s így tűzék le a botot fejfának. Ott a fa s bokor nélküli rónán áll a kis domb egyszerű jelével, s te természet, elhagyottak gyáma, vadvirágok s füvekkel födéd el. Ilyen a sós. Egykor életében szennyes rongyok lengedeztek rajta, s émesírját napkeletnek minden, szőnyegénél szebb szőnyek takarja. De az mindegy ő ránézve, a fő, hogy elérte végre egy nyugodalmát, kigondolná, mi zajos, mi vészes volt a pálya, melyen ő futott át. Ó, ez a kéz, amely vénségében ezt a száraz, görcsös ágat fogta. Ifjúsága teljes erejében harcok fényes kardját villogtatta ott forgott ő a csatának tüzében, ott adá véréből áldozatját az uraknak birtokas jogáért, kik őt később éhen halni hagyták. Csak hogy elhat, most feledbe minden nyomorúság és a harci lárma, csendes néma a világ körüle, zavaratlan föld alatti álma néha száll csak egy-egy kis madárka fejfájára, és ábrándos dadzeng ott, mit dalolhat a madárka fejfán, olyan fejfán, amely bot volt.